ereje által, a te képviselőd ezen a helyen, Uram, Jézus Krisztus nevében, minden ellenségnek parancsolom most az Úr Jézus nevében, mert megvan írva, hogy minden urasság, hatalmasság meghajolt Jézus nevére, ebben a népben vagyok most itt, az Úr Jézus nevében. De megparancsolom, ördög, a Jézus Krisztus nevében. Kifelé a Jézus nevében! In the mighty name of Jesus. Oké. És már az Úr itt van. Out! Out! Kifelé Jézus nevében. Minden démon Jézus nevében. Parancsolom, hogy elhagyod azt az asszony most. Jézus nevében. Elhagyod a karrierjét, az életét, Jézus nevében. Nyissátok ki a szemetek, nézzetek rám, mert tűz fog rád nézni. Jézus nevében, te démon, megparancsolom, hogy elhagyod ezt az asszonyt. Most! Out! Minden betegség. Out! Lemész a pokolba most, te démon, az Úr Jézus Krisztus nevében. Megparancsolom neked, hogy elhagyod. Jézus nevében, te démon. Lemész a szeméről, most. Kimész a szeméből, most. Jézus nevében. Oké. Mi a neved? Mi a neved? Jézus nevében. Out! In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Oké? Mi a neved? Beszélj Jézus nevében. Parancsolom, hogy beszélj az Úr Jézus nevében. Honnan jöttél? Honnan jöttél? Honnan jöttél? Beszélj. Beszélj, honnan jöttél? Jézus nevében. Ki a mestered? Ki a mestered? Egész testedet tűz, Holy Ghost fire. Ki a mestered? Jézus nevében. Ki a mestered? Beszélj! Beszélj Jézus nevében. Akkor a démonok kínlódnak. Akarsz harcolni? Ha? Akarsz nem harcolni? Beszélj Jézus nevében! Oké. Székeket vigyétek el. Székeket vigyétek. Megkezdjük a szabadító, gyógyító alkalmat. Starzsalva, jó? Mi a probléma? Tüdő probléma. Régóta van már? Oké, állj oda, Jézus nevében. Hiszed, hogy Jézus megteszi, hogy meggyógyít? Oké, tedd oda a kezedet Jézus nevében. Szent Szellem ereje. Parancsolni, hogy most az Úr Jézus nevében elhagyod a tüdejét, Jézus nevében kifelé. Jézus vér általú szabad engedd el most. Jézus Krisztus nevében megtiltom, hogy itt legyen. Elhagyod most a tüdőt, az Úr Jézus nevében. A Szent Szellem ereje által. Kifelé a tüdő Jézus nevében. Out! Egész testedre a tűz. Meg kell bocsátani mindenkinek, oké? Out! Mindenkinek meg kell bocsátani, akkor fogsz meggyógyulni. Out! Ameddig nem tudsz megbocsátani, nem gyógyulsz meg, oké? Rendben? Értetünk? Out! Mindenkinek meg kell bocsátani. Mindenkinek. Mindenkinek.
Mindenkinek meg. Amen. Szabad idő, legyen egészséges. Ámen, majd menjen az orvoshoz üzletni. Jó? Kinek meg? Mellkas és a gyerek. Hiszed, hogy az Úr megteszi? Szolgáló valaki? Rebeka valaki. Vigyázzatok, vigyázzatok, vigyázzatok. Mi a neved? Beszélj! Menjünk hozzá. Menjetek. Mi a neved? Beszélj Jézus nevében! Honnan jöttél? Beszélj! Beszélj! Odafigyeljetek. Beszélj, honnan jöttél? Ki a mestered? Beszélj! Jézus! Honnan jöttél? Beszélj! Beszélj, honnan jöttél? Mi a neved? Jézus nevében! Beszélni. Kinek mi a baj? Itt fáj ellen, meg gerinc? Az Úr Jézus nevében. Szent Szellem ereje. Figyelj. A démon! Te tudod. Jézus nevében. Oké, senki nem imádkozom, most gyertek. Csak állj. Csak ott állsz, nem imádkozol érte, oké? Nem kontrollálod az eseményt. Állsz! Figyeld Isten erejét, hogy megérinti. Figyeljétek, Jézus nevében. Figyeld, ez egy démon. Családi, familiáris szellem, egy démon. Mi a nevet beszél? Senki nem van. Mi a nevet beszél Jézus nevében? Mi a neved? Mi a neved? Beszélj! Honnan jöttél? Jézus nevében. Honnan jön? Egész tested a tűz. Honnan jöttél? Jézus nevében. Beszélj! Beszélj! Egész tested a tűz. Hatalmat jelent. Lelek bármit légy. Most az Úr Jézus nevében. Out! Fogd meg! Oké. Aszma. Figyeld, hogy mondtam, hogy aszma. Figyeld, aszma. Hiszed, hogy az Úr megteszi? Sok más jövőnek, aztán azonnal megteszi. Hiszed, hogy az Úr megteszi? Hiszed, Jézus Krisztus? Ez folyton veszi, Laci? Aszma! Az Úr Jézus nevében. Megtiltom neked, tovább kínálsz ezt az asztalt. Te figyó! Az Úr Jézus Krisztus nevében. Te figyó! Te figyó! Aszma! Figyeld Isten erejét, figyeld, hogy a szellem működik. Figyeld, figyeld. Aszma! Ow! In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Oké, hívnom tettegni. Segítsetek. Oké. Veszem. Édesanyám, csontikulás, depresszió, félelem, minden. Hiszed, hogy Jézus megteszi. Mighty name of Jesus.
elé, figyeljétek, figyelj, Isten ellenje megérinti, a démon elgyengül, figyelj, Jézus nevére egész testet tűz, a démon elgyengül, Jézus nevére. Out! Out! Figyelj, Out! In the mighty name of Jesus. Name of Jesus. Figyelj rá. Out! The demon